Korábban óvodaként, torna és olvasóteremként, valamint szolgálati lakásként is működött ez a szabolcsi épület. Mostantól nem csak az önkormányzati hivatal helyi kirendeltségének, hanem a Tímára közös házi orvos rendelőjének is otthon biztosít. A körzeti ellátás folyamatosan vándorolt az elmúlt években, évtizedekben. A település vezetése azonban fontosnak tartotta az alapellátások elérhetőbbé tételét a lakosok számára. A Magyar Falu Program és a TOP pályázatainak köszönhetően ez mostanra meg is valósulhatott. 58 millió forintos állami támogatásból korszerűsítették a leromlott állapotú épületet. Energetikai szempontból a legkorszerűbb ledes technológiákat alkalmaztuk, világítás tekintetében mindenképpen. A napelemes park az Adbeszórán keresztül termeli az áramot, a gázkazán gyakorlatilag egy tartalékfunkciót lát el, mert alapból egy pelletkazán látja el a épületnek a fűtését. Hűtésre igazából nem lesz szükség, mert mivel régi épület, ezért a falai 60-70 centis vályok téglából épült falak, erre kapott még 15 centis kőzetgyapott szigetelést, tehát igazából nyáron is hűs lesz, télen pedig meleg. A Kereszténydemokrata Néppárt térségből származó frakció vezetője az épület keddi átadóján azt hangsúlyozta, ez a fejlesztés nagy érték, ugyanakkor felelősség is a helyiek számára. Egyéni értelme is megvan mindenkinek a felelőssége, mert az egészségünknek a megőrzése az a mi dolgunk is, tehát minden embernek a felelőssége erre is kell, hogy irányuljon. Gondoljunk a szeretteink iránti felelősségre is. A közel 400 lelkes községben egyébként folyamatosak a fejlesztések, elsősorban a turisztikai célúak. A szabolcsi Földvár tövében látogatóközpont épült több mint 200 millió forintból. A kerékpáros turizmus fellendítését pedig további beruházások segíthetik a közeljövőben. A Nyíregyháza-Tokaj kerékpárút az megépült, 2017-ben adtuk át, és szeretnénk Rakamasztól Tímár, Szabolcs, Balsa, Gáva-Vencsellő, Paszap, Tiszabercel irányába egészen Ibrányig vagy Nagyhalászig elvinni. Vannak már elemei, amelyek megvannak, ezeket föl kell újítani, de új részeket is kell építeni, és gyakorlatilag Nagyhalásztól Nyíregyházáig újra megvan ez a kerékpárút, annak is vannak felújítandó részei, tehát egy nagy körrel be lehetne zárni a Nyíregyháza Rakamasztokaj, Rakamasztól Nagyhalászig és Nagyhalásztól újra vissza Nyíregyházáig. A fejlesztések közös jellemzője, hogy a helyiek életminőségének javulásához próbálnak hozzájárulni. Ez szolgálja az újonnan átadott akadálymentesített épület is, amelyben házasságkötőtermet és közösségi teret is kialakítanának később.